Sziasztok, itt vagyunk megint, és hoztunk két olyan terméket, amiből viszonylag ritkán jár nálunk. Ez a Volvo márka, ez óvatosan kifejezve nincs annyira jóban velünk, főleg velem, mert a 2000-es évek... Veled jóban van? Nem, velem semmi viszont. Igen, a 2000-es évek elején voltam egyszer bátor azt mondani egy V8-as S80-ra, hogy mögé kéne kötni egy benzinkutat, és ott megromlott a viszonyunk, ezáltal nincsen olyan túl sok autó, amit adnának. Viszont szerencsére vannak olyan nézők, akik szeretnék ezt a márkát látni nálunk, és tesznek is érte, és idehozzák az autóikat, úgyhogy ma két darab V60 fog egymás ellen vívni, és az egyiken rajta van az a bizonyos kis kék jel, az északi fény, amitől hát marha gyorsá fog válni, és a másik sem lesz annyira lassú, azzal fogunk kezdeni. Támogatunk a Makma. Támogatunk a Modell és Hobby, a modellautóbázis. Nem tudom, melyikőtök van jobban képben a zöld rendszámos verzióval. Mondd. Én. Én alapvetően. Alapvetően Jánost hallgass. Hát ugye ez egy, ugye azért zöld rendszámos, ugye, mert egy plug-in hibrid. Be lehet dugni a falba. Igen, be lehet dugni a falba. És most mit röhögsz? Ezt jelenti. Ha esetleg a konnektorba dugod bele, akkor még töltődik is. Ugye hivatalosan... az meg unplugged. Ja, igen. Hivatalosan 50, délután van. Valójában olyan 35 km-t megy el elektromosan, és ugye itt ez úgy összkerekes, hogy a hátulját hajtja az elektromos rész, az elejét meg egy turbodízel motor, ez a 2.4-es turbodízel, a régió ismerős, úgyhogy ez egy ilyen összférmegoldás. Mi az összteljesítmény, amit... Fú, erre most 270 valami. Igen, mert a 215 az eleje, és azt hiszem 70 körül van a hátulja, hogy ezt máshogy kell számolni. Nem kell összeadni. Nem kell összeadni, mert más, főleg így más. Van-e ilyennel tapasztalatod? Nyilván tesztautót gondolom, azért kaptál. Értelek. Jani nem szokott Volvo lenni. Hát akkor ezek szerint a garást már azóta sem szeretik, mióta én. Egy ideig még próbálkoztam, hogy teszteljünk ilyeneket, és annyira nehézkes volt, meg annyira körülményes az egész, hogy úgy voltam vele, hogy nem fogok ezen rugózni. Élet nehéz és kegyetlen. Azt tudom, hogy Hollandiában ugye, ahol nagyon nagy hagyománya van a plug-in hibrid és az elektromos autóknak, ott nagyon sokat adnak el ezekből, majdnem az összes ugye onnan származik, amit behoznak Magyarországra, mert ugye ez azzal kecsegtet, hogy a dízelmotor miatt még hosszú távon, mondjuk autópályán is nagyon takarékosan tudsz vele menni. Nyilván mindennek megvan a rákfenéje, mert hogyha meg csak elektromosan használod és soha nem indul be a dízelmotor, akkor azért az se ideális, vagy hidegen a dízelt hajtani, stb. De amiket lehet látni neten, mindegyik ilyen sok százezret futott, tehát azért valószínűleg kimegy a világból a hajtáslánc, úgyhogy azért konstrukcióban vélhetően nem rossz, de személyes tapasztalatom nincs meg. Játsszuk le, hogy legyen személyes tapasztalatotok, hiszen akkor az asztalon ülő három ember az nem annyira vezetett még ilyet. Nem. Akarsz először személyesen tapasztalni? Én legyek az első. Nem megyek én végül is. Biztos? Na hát ezért a játék. Megyek én, még van benne áram. Megyek én! Ja tényleg nem erül le. Na menjél? Megyek, van benne áram. Van benne áram. Ha is áram van, minden van. Figyelj, ha kifogy, akkor legfeljebb egy hosszabbítót szerzünk, és akkor menet közben. Húzod magad. Power gombot ne felejtsd el megnyomni. Jó. Mert azt megtanultam, hogy meg kell. Volt most valami kombi dízelünk pár héttel ezelőtt, igaz? És ez mi volt? Kombi dízel? Mi volt az, amikor? Nem volt valami kombi dízel? Amit a Volvohoz próbáltam hasonlítani, vagy ezért próbáltam a Fordhoz próbáltam hasonlítani. Audi A6, 3 literes TDI. Igen. Az ment be 50 aláig. Első adás, az a 49988. 985. Na? És hát azért összkerék, mondjuk ez is összkerék. Ez is, igen, kerék. Figyelj, egészen pofásan elindult. Ugye az a baj ezekkel, hogy a elektromos hatótávhoz akkumulátor is kell, az akkumulátor meg nehéz. Meg nehéz, így van. Úgyhogy ilyen szempontból nem ideális, de attól még lehet, hogy jót fog menni. Polestartól én meg kifejezetten jót várom. Hát attól mindannyian, azért az csoda lesz. Az lehet, hogy fog megint olyan meglepetést okozni, mint annó a Cupra kombi. Figyelj, nem megy lassan. Szép csöndben sunnyog, de itt még zöld rendszámmal ilyen gyorsan nem ment semmi. De. Mi? i3.
majd azért arra kíváncsi leszek. Most elteszi. Mennyire semlegesen viselkedik. Nagyon, nagyon kis kultiba be tudta haigálni. Már nem annyira sem. Figyelj, úszta a hátulját szépen, igen. Nagyon kíváncsi vagyok. Ilyen csendes gyilkos. Igen. Időmérés első kör 50,977 ezred. Teljes idő 1 perc 37,169 ezred. Két körön a 3000 GT meg a Z3 kupé között, egy körön pedig 2012-es Camaro meg Z4 3 liter. Nem rossz. Igen. Nem rossz. Még az volt a... Azóta 49, így van. 49, 985. Ez meg 59. 50,9. 50,9, igen. A szemüvegem. Igen, leesett, de nem értem el már. Ajjaj, A szél volt az oka. Egy másodpercet kap a pár héttel ezelőtti A6-os Auditól, mert az dízel, és próbáltuk ahhoz hasonlítani, nyilván ebben más az összkerékhajtás, stb. Két körön a 3000 GT, a Mitsubishi 3000 GT és a Z3 kupé között tartózkodik. Nagyon kis semlegesen mozgott, nagyon tetszett nekünk, milyen belülről? Egyikkel se tudnám összehasonlítani, mert teljesen más. Nekem tetszett, tehát röviden összefoglalva kifejezetten tetszett, teljesen más, mint mondjuk az Audi. Az egy lágyan ringatozó nagy hajó volt, ez annál sokkal kisebb autó, de kicsit olyan feszesebb is, tehát nem nagyon feszes, de azért kicsit feszesebb. Ami nekem nagyon tetszett, megmondom őszintén, ugye most ki van benne kapcsolva minden, amit lehet, és lehet, hogy a plusz aksi, vagy én nem tudom mi miatt, de a hátuljának van súlya. És a kanyarba ráfordítom, és gyönyörűen csúszik a hátulja. Itt látok is a második és körben erre szépen utána elkezdtem mindig rájátszani, és ez nekem nagyon tetszik. Az igazi zöld autós. Tök jó, mert csúszik a hátulja. Tudom úszani a hátulját, de jó. De tényleg, és ettől olyan nagyon jó lesz, mert nem alulkormányzat, nem olyan bután fordul, hanem olyan nagyon kellemes élmény van benne, még a sikánba is, ha szépen befordítod az elejét, a hátulja gyönyörűen leköveti, és ez nagyon tetszett. János, próbáld meg te is, és akkor lássuk, javul-e Még egy valami. érdekesség, ami ugye például ebbe a Hiffi nincsen semmi nagy márkanév rajta, semmi, és véletlenül rányomtam a rádió gombra, megszólalt, olyan gyönyörű hangja van, mély, magas, mindig is figyeltek rá. hanem azt a mindenit, és nincsen óriási betűvel, hogy ilyen brand, olyan BO brand, vagy valami, semmi. vagy HK. Úgy szól benne, hogy na le a kalappal, azt a... Nem ide tartozik, de de érdekes, egyébként meg része az érdekes, autónak, és igen. ráadásul olyan rész, amit használunk. Nekem pozitív volt, megmondom őszintén. Sokkal többet tud élményben, mint amit egy zöld rendszámtól várnék. Meg hogy dízel, hibrid úgy nem mond sokat, de lehet, hogy ez a plusz súly miatt lóbáló, lehet így a hátát ringatni. Nyilván hétköznapi közlekedésben senki nem fog így közlekedni, de ez itt kifejezetten élmény volt. Szerethető járgány, megmondom őszintén. Abszolút. Meg egyébként a formája is nagyon kis kellemes. Igen, igen. Nagyon kevés Volvos tapasztalatom van, de megértem, hogy neki is mozog a hátulja, már innen látszik. Mert hát meghallgatta tőle, tehát gondolom már direkt mozgatja. De érdemes, mert jó pofa. Hát meg nyilván, hogyha beirányítod a hátulját, akkor az kigyorsításon sokat segíthet. Ugye az 5 hengeres dízelnek is van egyfajta egyedi hangja, tehát teljesen más, mint egy ilyen sima 4 hengeres 2 literes. És az is egy picit mássá teszi az autót, ami miatt van stílusa, vagy van karaktere. És azért figyelj, kigyorsításon meg úgy szépen megy. Van ereje. Teszi a dolgát. Szerintem majd kíváncsi vagyok a telemetriából, de a hátsó egyenesen azért nagyon Jó a tempó. elindul.
Itt a második körre itt a hátsó kanyarba is gyönyörűen be lehetett vinni, és a 4 kerékkel sodrásba tudtam lefékezni. Nagyon jó volt, komolyan mondom. Ezeket most nem azért mondom, hogy adjanak Volvo-kat, mert ez nem annyira izgatna, de ez egy jó autó. Ennyi. De látod, ha ezt nem adták volna, nem tudnánk, hogy ez milyen kultúrát jármű. És egyébként, bocsánat, ha valaki azon megsértődik egy benzintemetőre, azt mondják, hogy benzintemető az... Beúsztatta. Én se értettem sose, de hát ez van. Hát az a modell meg nem arról szól. Időmérés első kör 51,323 ezred. Akkor ott nyertél. Teljes idő 1 perc 37,257 ezred. A második kör viszont az A övé második volt. körre az jó. Igen, mert csak 1 tized marad a végére. Igen. Kap 3,5 tized az elején, és 1 marad. 2-t visszahúz. Igen. Ő is csúsztatgatta a hátulját, Igen. nézd meg a hátsó gumit. Látszik, hogy szépen a széléig le van dolgozva a kosz róla. Az első körön kaptál Ugye, hogy jó 3,5 tizedet, Igen. és láttuk, hogy nagyon szépen csúsztatgatott, viszont a második kör a tiéd lett, mert 2 tizedet visszahoztál belőle, és ilyen 1 tized Pedig marad. itt ugye pont valami. Hát itt lett valami szicsú. lett, igen, itt nagyon elúszott. Figyelj, zöld rendszámos autóba te nem szoktál mosolyogni. Nem. De vicces tényleg. És most még, milyen élmény? Igen. Alapvetően jó, meg tényleg ez, hogy így egy ilyen kezelhető valami lett belőle. Nagyon nyugodt ez is, tényleg feszesebb, mint egy ilyen A6-os, úgyhogy vezetési élmény marad benne, hiába zöld rendszámos. Kicsit mehetne jobban valahogy, de mivel ugye zöld autónak szánták, ahhoz meg túl erős, tehát egy kb. Ahhoz képest, hogy zöld rendszám most Szerintem ez jó. egy élhető zöld Igen, rendszámú abszolút, autó, igen, abszolút. tehát azért. És egyébként szép a dízelnek a hangja is, ugye. Pont ezt mondta, hogy 5 henger végre nem Igen, ugyanaz, hanem igen. valami kicsit egyedi. Úgyhogy jó, már nem gyártanak ilyet, de egyébként jó. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Térjünk át a másik autóra, ami hát ugyanígy néz ki, de. És itt átadom Jánosnak a szót. De Polestar. És ez ugye ez nagyon fontos, mint ahogy a BMW-nél az M, meg a Mercinél az AMG, meg az Audi-nál az RS, ugye itt az Polestar, az, hogy gyári tuningolt autó. Bár mondhatnánk azt, hogy valami köze van a VTCC-s projektükhöz, de hát amúgy nincs. És ugye ez egy összkerekes, 350 lóerős, mit lehet még róla mondani? 6 hengeres, ugye ez nem a 4 hengeres, van 4 hengeres is ezekből. És hát a legfontosabb, hogy van rajta nagyon nagy fék, majdnem azt mondtam, hogy húha nagy fék. Ugye 6 dugattyús fék van rajta, ezek a gyári kerekek, tehát ugye ezen most minden gyári. Úgyhogy ilyen szempontból szerintem nagyon jó, hogy végre kipróbálunk egy ilyen autót, ami egy gyári tuningolt darab. Állítható Öhlings-gátlók Igen. vannak benne szériában. Wow. Tehát, hogy ezek minden költöttek. megvan Hát ahhoz, most hogy... csak innen megnézed, az első splitter, a kevés autón van szériában ilyen első Igen, splitter. Igen. Igen. Mondjuk egy kicsit magasan van, de van. Hogy? De ez kicsit magasan. Jó, Amilyen oké. autón szokott lenni splitter, az nem ilyen magas. De azért Szép. ezen utcán is kell közlekedni. Igen, tehát egyébként ezzel lehet is. A formavilága nekem nagyon tetszik, és most, hogy már van ilyen Volvo-s előképzettségetek ebből, tehát Most már majdnem profik vagyunk. már ugye azt kell azért- mondanom. Ez azért télen-nyáron, ahogy a tulajdonos mondta, azért bőven 5 másodperc alatt gyorsul 100-ra, úgyhogy Ez egy komoly autó. igen, lehet. ez egy komoly autónak kéne lenni, aztán kiderüljük. Nézzük meg, játszátok le. Komoly autó, komoly Komoly verseny. autó, komoly verseny. Azt most nekem kell mehető. menni. Ennyi. A komoly versenyű, akkor be kell melegíteni. Mit azt akartam mondani, hogy egyébként az egy 6 hengeres, ez egy 5, mind a kettőnek dicsérjük a hangját, de ilyet már egyiket se gyártják, nem? Igen. Már csak 4 henger Már van. csak 4 hengerrel van, igen. Ebbe is ki lehet kapcsolni a dolgokat? Azt Igen, Igen, létszik. menü 3-as. Vagy oké. Ja, oké, 3, csak Várjál, de beindíthatod? igen. 46,5. Igen, ezt várd meg az egérmozit. És akkor most ott a oké, meg menü van. Oké. A tekerősnek a felső része. Ja, ez.
Jó, bocsánat. Oké. És a 3-as gombot nem. De ha így áthúzom, S-be van, az jó. Jó, persze. Ezzel akkor kell gurulni, vagy nem? Vagy egyből? Nem, ez sportgumi, úgyhogy kell. Menj, melegíts egyet. Ennek a guminak nem árt, ha esetleg üzemmeleg. Én azt mondom, hogy ha 47-et tud, az már nagyon menő lenne, nem? Az És már tudhat annyit? Alapvetően igen, szerintem. Tehát szerintem adatok alapján, meg az összkerékhajtása miatt Jó hangja van. nagyon. Na nézzük! Hasonlóan komolyan indult el, Még mint milyen hangja van ilyen? Igen, mint a Kombi Leon, tehát nincs vele probléma. Nagyon komoly hangja van. Meg ennek a rajtprogramszerűjének is. Igen. A kis ezüst polgári kombi. Ott is halad. Hűha, nem is kicsit. Azt szerintem majdnem 130-as tempó volt. És megjött közben az orkán erős szél. Szokás szerint. Kanyar közepétől kigyorsít. Nem áll, hogy belöblöget. Hát ez a fajta. És ott még így is van action. Igen, még így is lett action, úgyhogy majd te is óvatosan a kis Mi? Hát kezed lábad. Mi baj lehet? Mi baj, az annyi, mi baj lehet, ugye? Van ott hely. Hát pont az van. A Rallycross a Sív Max. Kíváncsi leszek, mi lesz az első autó, amivel elmegyünk arra. Én is. Nem várom rá, nem vágyom rá, de kíváncsi. Ami 700 lovas szörnyető. Már picit tart elején. Nagyon komoly hangja van. Időmérés első kör 48,893 ezred. Teljes idő 1 perc 32,460 ezred. Az összidő az jobban fest, mint Az összidő az jobban fest, mert az ilyen 370Z tuning környékén van. Az egykörös idő az annyira nem erős, ilyen Vizelli VFTS. Hát jó, de ez versenyautó. Igen, meg Golf R, egy tizeddel előtte, meg ilyenek. ...48,8 az első kör, aminél azért mi egy picivel jobbat vártunk. A két kör az 1.32-es idejével az jó, mert az a 370Z tuning környékén van. Nyilván nem rossz idő, de egy picit innen ezért jobbra számítottam. Milyen volt az érzés? A rajt az nagyon jól nézett ki. Az nagyon jó volt, meg az egész autó olyan nagyon kultúrált, meg olyan nagyon kis elegáns, kellemes. Én nem feltétlen egy M-hez vagy egy RS-hez hasonlítanám, hanem mondjuk egy M-Performance-hoz, meg egy S-es Audihoz. Tehát van ereje, nagyon szép a hangja, nagyon kultúrált az egész autó, de azért nem annyira kemény, tehát azért nem annyira pályaorientált szerintem, vagy nem annyira hardcore, ha úgy tetszik. Ebben nincs benne az, ami ebben volt, hogy nehéz a hátulja és lifeg, hanem ez szerintem úgy viselkedik, ahogy ezt szánták, ami azt jelenti, hogy kicsit ortolós. János, próbáld meg! De jó hangja van. Nagyon kívülről, nagyon. Belülről is nagyon kellemes a hangja. Tényleg. Majd hallgass meg a rajtprogramot, meg az elindulást, meg Igen? a kigyorsításokat. Fél, kigyorsításon itt a célegyenesben olyan hangja van, mint hogyha egy komoly versenyautó menne. Aztán. Tényleg, nagyon, nagyon agresszív. Felfújja magát. Pedig tényleg csak 2002-t forog. Jó mondta a srác.
Azt néztem, hogy nem nagyon dülöngél, tehát hogy azért a futóműbeállítás ennek az őrincnek stabil, köszönhetően. igen, de nem kemény, tehát nem túl kemény, hanem olyan kis kellemes, tényleg. Tehát olyan elegánsan sportos, valahogy így mondanám. Aha. De nem szabad top sportmodellekhez Nem hiszem, hasonlítani. nem. Szinte már a hangja túl sok. Igen. Ajajajajaj. Ilyen volt a Igen. tiéd is csak. Igen? Aha. Igen. János elmésen arról is beszélgetett, hogy vajon mi lesz az első autó, mert majd elmentek a rallycross-os évre, pont ugyanígy nézett ki a tiéd is. Már konkrétan itt lábon kiordok minden nap egy pár infarktust. Csak a biztos. Legalább edződsz. Köszi. Ő eléggé durván ott átugrott. Igen. Nagyon jól néz ki kívülről a kocsi. Nagyjából az első autó, aminek szerintem jól áll ez az ezüstszín. Igen. Amúgy utálom ezt a szint, mint az állat, de Kicsit neki is tolta. Időmérés első kör 48,560 ezred. Teljes idő 1 perc 31,762 ezred. 6 tizedre a Lexus ISF két körétől lemaradva, viszont ezzel már csak 1 tizedre van a CLS AMG első idejétől. És az már azt kell mondanom, hogy az már akkor nem olyan rossz. Pedig azért ez egy családi kombi. Pedig ez egy családi kombi, igen. 48,560 és a két kör is 1 perc 31,762. Ezzel a 370Z tuningot megverted, és 6 tizedre van az ISF-től két körön. Ahogy Csabi is említette, hogy családi kombitól azért az nem szar. Persze. Igazából nekem is csak annyi hiányzott belőle, amit Csabi is mondott, hogy a hátulja nem tudod annyira mozgatni. És ugye annyira szénné erőltettem, hogy itt már végén már ilyen nagyon ortolóssá vált. Ha valahogy a hátulja jobban izegne, mozogna, akkor egy csomó helyre sokkal nagyobb tempóval bele lehet emelni, meg sokkal hamarabb kigyorsítani. Így egy kicsit várni kell vele, hogy menjen előre, meg a váltó ilyen van S-állás, de néha ott hátul felkapcsolt nagyon hamar. Ugye erre panaszkodott a Csabi Igen, is, és hogy a akkor váltónál. beesik a fordulat, és akkor már nem úgy gyorsít ki. De alapvetően tök jó, meg a rajtad nagyon jó a hangélmény is, tehát hogy nagyon jól megy el. Szerintem a tapadás is rendben van, maga az egyensúlya az autónak lehetne egy kicsit ilyen sportautósabb, de mivel ugye ez családi autónak szántak, lehet, hogy nincs ezzel baj, főleg utcán. Itt átmentem padlóval ezen a... Igen, ott, láttuk. Ott közben gondolkoztam, hogy Vida nem vagy normális. És hát úsztam, aztán hogy bekanyarodott, tehát hogy alapvetően kezes. Tehát én azt mindig szeretem, ha egy ilyen utcára szánt autó nem egy elmebeteg, mint mondjuk a Stinger GT, hiszen sokkal jobb egy ilyet bármilyen emberkének odaadni, sokkal nagyobb a valószínűsége, hogy nem esik vele nagyot. Hát főleg egyébként azért ennek a célközönsége szerintem nem is az a utcán tomboló vadállatok Én is úgy idézőjelben, Hát jó, csak ha hanem néha mondjuk beleszabadul, mert összeakad egy MS BMW-vel, akkor meg ne az legyen, hogy nyom egy gázt és kiesik alól a nem áll kocsi. fejre, így van. És ebbe ezt tökéletesen tudja. Érdekesen sikerült a plug-in hibrid körideje, ugyanis a fiúk nagyon hasonlót autóztak. A rajt Csabinak sikerül jobban, 3,2 másodperc alatt, és az egész első kört viszi, elsősorban azért, mert az egyenesben gyorsabb volt Janinál, valamint az utolsó kanyarok is neki sikerültek jobban. A második körre fordul a kocka, pedig Jani az egyenesben abban a körben is lassabb volt. Mégis az egyenesig szerzett 1 tized előnyt, amit az egyenesben nem vesztett el, és az utolsó kanyarokban megint ő volt a gyorsabb. A maximális sebességünk 112,86 km természetesen Csabitól, és összességében elmondható, hogy Jani az első körben 3,5 tizedet kapott, amit a végére csak 88 ezredre sikerült lecsökkentenie. Az adatok alapján a kanyarokban kifejezetten jól viselkedett a hibrid Volvo, és a sebességi adat sem annyira rossz az egyenesben. A Polestar majdnem kereken 10 km/h gyorsabb volt az egyenesben, mint hibrid testvére, azaz a maximális sebessége 122,81 km. Óriási különbség látszódik a rajtban is, hiszen a Polestar 2,57 másodperc alatt már 60-on van. Nem csak a motorerő volt azonban különbség, hiszen a féke is sokkal jobban muzsikált, illetve a kanyarokban is jobban teljesített, természetesen a futóműve miatt.
Mivel Jani ment másodjára, ezért nem meglepő, hogy ő tudta jobban kihasználni az autót, melegebb gumikon többet engedhetett meg magának. Érdekes, hogy a fékekben Jani mégis kevésbé bízott, hamarabb fékezett mindenhol, és a fékezési értékünk is Csabitól érkezik 1,25 G-vel. A kanyarokban Jani bevállalósabban ment, így több mint 3/10-del nyert a végére. A második kör elején nagyon látszik, hogy Janinak kifizetődött a stílusa, csak az első 3 kanyarban nyer mindjárt újabb 2/10, és a sikánig onnantól egyformán mennek. Az utolsó kanyart ugyan Jánosunk elrontja egy kicsit, de a második körben így is 3,5 tud ráverni Csabira, így nem meglepő, hogy a 2 körön összesen 7 marad a különbség. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.